diktátorok vonulása az életünkön át. 10, 20 vagy 35 év a fényes ünnepségen, ahol honoris causa átnyújtják nekik intézményünk babérlevéllel fűszerezett diplomáját. Kis halakként körülúszuk őket, de nem kell belőlünk sok. E pocsolya kínálatából elegük van. Ma még latin mosoly a keleti arcon. És különösen ragadozó szemmozgás csupán. Ma még latin mosoly a keleti arcon. És különösen ragadozó szemmozgás csupán. De holnap már nemzetközi körözés. Szívünk után kinyújtva még a vértől csöpögő hírhet elnöki kéz, amelyet melegen megszorítani most sorakozunk előtte. Vízibolhához szoktatott gyomrunknak, jutalomból aztán pezsgő és kaviár. Tiltott nyelv, amelyen gondolkodunk. De ha már gondolkodunk is, nem szabad megszólalnunk rajta. Megszólalni és kimondani, milyen következtetésre jutottunk, mert lehet, hogy következtetésünk helytelen, mert lehet, hogy következtetésünk hibátlan. Kétségbeesésünk mégis ostoba. És akkor élhettünk volna úgy, mint a fényérzékeny növények, fölfelé törekedve, élhettünk volna úgy, mintha éltünk volna. Kimenni a zsúfolt teremből, a tapsvihar tetőfokán, amikor villámtréfájukat előadják a világszomorú bohócok, a számtalan forténak nem felülni, áttörni a lelkes sorfalon, kabátot, kalapot, esernyőt a révült ruhatárostól babóért visszavenni, akkor vágni át a városon, amikor kulisszáit épp cserélik, de még a váltás nem érkezett meg. Az órák is állnak, és egyetlen kísérőnk a fertőtlenítő szava, mely belengi a dögvész tarkított a város utolsó utcáit. Egyedül maradtam 45-ben, 43 évesen. Egyedül a fájdalomcsillapítókkal, az érzéstelenítőkkel, a morfiummal, tükrömmel, amelyben az arcomat kifestem, orvosasszisztensi oklevelemmel, a szemüveges 50 körüli belgyógyásszal a rendelőben. Egyedül férjem, kislányom, szüleim, le- és felmenő rokonaim nélkül, a körös parttal, a fűzfán himbálódzó, vízbe pottyanó gyerekek nevetésével, halott osztálytársaim fotóival a csonka tablón, elégetett barátainkkal, a Wehrmachtiszt mulatságos erejeivel. Kann ich Ihnen irgend etwas helfen? Ja, bitte, könyörgök magának, hozza vissza Auschwitzból őket! Magas sarkú cipőimmel sietek haza, remegek a vágytól, hogy beleszúrjak kék erekkel mintázott karomba. Hajfürtjeim röpködnek, kék szemem elfátyolosodik. Kék, kék, Mária kék. Zöld mintás meissen-i porcelánból, zöld angol teát iszom. Zöld. Akár a fák tavasszal. Buchenwald. Gökkerdő. Tanzen und singen, singen und springen. Hajnalra sárga napfény a zsalugáter rései között,
Boldogan fienek a sárga napban, hallom faszipős lábú csikorog a sárga homokban. Nem is rossz halottnak lenni, búdácsolnak. Ott vagyunk, ahol akarjuk, ahova visszahívnak. Ketten jöttünk, meg kettőnket hívtál egyszerre. Itt akadálytalanok a légi folyosók, együtt vagyunk mind és lebegünk. Nem fáj semmink, csak te hiányzol. Nem érezzük a rúgásokat, nem kínoz éhség, nem szivárog nedvesség csontjainkba. Mint a filmen látnánk, ami velünk történt. Ha te nem idéznéd, nem tudnánk, kinek a története ez. Szólíts máskor is, kérj telefonhoz az irodában, hallják a nevemet, emlékezzenek rá, hogy voltam. Légy császár zsömlét a fűszeresnél, mondd a lányodnak veszed, tegyenek bele sonkát! Ajtót nyitsz a rövid csöngetésre, egy rozsdavörös őszkér menedéket az ingoványban rejtőzött eddig panaszolja. Simogatott sejmes póla szőrét, és ez érthető, hiszen tél van. Rövid bőgését hallatja közben, szív mélyéig ható pillantásából félénkség sugárzik, megtéves szelítsége. Beereszted, de féktelen természete a bezártságot nehezen viseli, törni, zúzni kezd, majd géped elé ül, és verset ír. Levél Felicéhez. A jó és a gonosz olykor áruhát cserél. És egyszer csak kiderül, a vérveszteség túlzottan nagy volt. Amit a jó kiontott kapóra jött a vesztésre álló gonosznak, hogy testemen döfésre helyett hiába nézett. Drágám, nem tüdőmből fakad a vér. Egy szúrás nyomán buzog fel. Betegségemben ez a harcos úgy kapaszkodik, mint anyja kötényébe a gyermek. Hadd áruljak el egy titkot, nem gyógyult meg. Nem kór ez, amit nyugágyába fektet az ember, és elgyógyítgat itt fent, Szürauban, hanem fegyver, amit kezem ügyébe tartok. És ez a kettő nem fér meg együtt. Franz. Mozdulatlanságra kényszerítve, hanyatt ágyában hetek óta. Meggyőzte magát róla, jobb, ha nem látogatják. Nem mosolyognak rá apró ajándékokkal, nem próbálják elterelni figyelmét a szakadékról, melynek közeledő szikláiról csak ő tud. De mit tegyünk mégis, akik tiltása ellenére eljöttünk és várunk a bebocsáttatásra? Fütkérezünk a szeptemberi napsütésben, gergetőzünk még a kerítés kőlapzatának repedései közt. Hideg gyikok! Olányszor éltem, a vége ez lett. Ezért is félek tőle. Ó, fájdalom, hogy akiket itt hagyok, mind egyszer élnek, és szégyenkeznek egy-egy halott miatt. Szalad a toll, és megérkezik a villanygyötörte házhoz. Vers! Megmámorosodik tőle, ha még, aki írta. Bár tudja, már sokszor nem teheti meg. Valami tréfát próbál, rajzol egy szakállas nőt, keres egy címet. Találom, a levelet címez. Legjobb lenne nem régi posta a világ végére. Üdvözlet. Olvasó. Szerelme. Bárki. Dostojevszkij. A félkegyelmű.
kívánosságra kerül a szánalmas titok, hogy mint a féle forradalmár, gyűlölöm magamat. Látom felbújtói marcán a riadalmat, s a verem, melyet én ástam önmagamnak, kélyes nyújtózással megnyílik alattam, illő hát rezzenetlen hangon felolvasnom, vörös viasszal SK lepecsételt halálos ítéletemet. Ha csak meg nem áll az idő közben, bár lehet, hogy áll, csak kimozdítanom nem megy, az már túl beteg vagyok. A kőgés és lázfátyolon át hallom, jelentik, a húszkapelykás ellenemre fordult, és a márványpadló fej kopogta ki sorsomat hidegen. Megfogadtam volna, ha fej, hogy olvasok. Mutatkozz be jövendő halott a napsugárban bokázó legapróbb rovarnak, mert övék az ország. Övék a hatalom és dicsőség. A herceg is fékezhetetlen mozdulataival mit akar? Annyira szeretné önmagát, ahogyan fele barátját, azaz engem? Ha felkelt és harsog az égen a nap, majd pontot teszek az életemre, nem kiváltják mégsem, hogy a sötétben bukkantsam le magamat. Ez azt gondolja, nem kell fel, vagy mi? Vág közbe Ferdiscsenkó, és hőség lesz megint egész nap, dörmögi gánya hanyagul, és sóbálványá meredve hallgatom őket. Nem tudják, hogy ha lezárom a személyemet, ők is kiradírozódnak? Főbe lövi, vagy nem lövi főbe magát, türelmetlenkedik a társaság. De ujjaim alatt az ávár üresen kattan, és a kárörvendő hangok, mint éhség uszított a varjak, elborítanak. Bizonyos gondolatok, ezek a visszajárók, ezek az ismerős, gyilkos gondolatok, melyekre jó volna vigyáznunk, mert hónok alá csapott dobozzal érkeznek, és miután ketyegő szerkezetüket, mely a zár kinyitására robban, összeszerelik. És agyunkba helyezik? Nehéz szerszámaikkal tánclépésben távoznak a tett színhelyéről. Még találkozunk velük a lépcsőházban, utat engedünk nekik, mielőtt a robbanás zajától pánikba esve megneveznénk őket a fuldoklásunk örvénye fölé hajló ismeretlennek. Egy-egy tökéletes arc, amelynek rabszolgája lennél, csak el ne árulja magát. A porcelánmaszk mögött ne legyen ragadozó száj. Képzeld, a megközelíthetetlen szépséget látod. Adj Istennek hálát, hogy van. Kért, hogy megismerned most még ne kelljen, holnap erősebb leszel, reméled, ha majd megadja magát. Cinkelt kártyáit kirakja és tarolni akar. Fölkelhetsz az asztaltól bátran, hivatkozhatsz az óramutatók derékszögállására, egy fagyoskodó árnyékra az utcasarkon. De ma még nagyon is védtelen vagy. Mikor már búcsúzóul szeretkeztek, és nyitott szemmel figyelte a látvány, kélyesen meg-megvonagolott, eltorzult az arca, szinte sikoltozott az aktus gyönyörétől, a pusztítás és a pusztulás, a rongálás, a hidak fölégetésének örömétől, az idő kerekének megakasztásától, a küllők elferdítésétől, a bőrükbe furódó fémszilánkok sebző táncától, a kötelékeken ejtett ezer vágástól, végső szétnyisszantásától. A testére zuhanó test rokoni idegenségének fölismerésétől, a mozdulataikból áradó eltökéltségtől, sírt örömében textükből a szeretet sóhajtásszerű távozása miatt sírt,
Mert úgy vélte, az felel, akit most büntetnek, a hónapok óta érzett alattomosan terjedő fájdalomért. A tőled született versek sorát itt megszakítom, az altató hatott. Föl, álomra! Álom nélküliségre inkább, hiszen éjszaka van. Holnap is leszel, jó lett nem nekem, ám bár. Ne tegyek úgy, mintha azt hinném, lehetsz nélkülem. Könyörög, hogy emlékezzek rád. Ki is volt, Úristen, melyik? A véremen hullámzott, mint egy operetten át. Föl, álomra. Álom nélküliségre inkább. Engedjük járni, kelni az agyunkba költözöttet. Mojrágot kosztümgallérom sebei lüktetnek a kopott szőrnebó alatt. A család egy évben egyszer karácsony estére befogad. De nem hogy időt a melegedésre. Lehet, hogy hideg, és így szeret. Vendégnek lenni talpik feketében, akit a háziasszony a főhelyre ültet, mivel hogy ő a legidősebb rokon. A szemek keresztüzében rögvest elhanyatlom, de nem adom ennyire olcsón mégsem magamat, előbb még elmosogatom a konyhának nevezett jégveremben az odaégett serpenyőket, a vaníliakrémtől csúcsos ólomüvegkészletet. Kis porciókra osztom és felcímkézem a sültet, a köretet. Emlékezzenek rám! Hiszen jövőre én már nem leszek. Ha elmegyek, hallom a lépcsőn lefelé menet az üdvrivalgást, a nagyszájú kamaszlányok és az ájtatos szülők egymás nyakába borulnak, az ünnep folytatódik, immár nélkülem. Hőségriadó. Gyulladt szem világított az égen a szokásos nap helyett. Kinyitott ernyők alatt jártunk, akár ha zuhogna. Szomszédom egy makkegészségesnek látszó, egyébként ismeretlen fiatalember becsöngetett. Mondta, hogy ő az új lakó, megkért, hogy váltson ki szívgyógyszerét, mert zarándok útra indul még aznap a déli sarkra. Lóhalálába ütettem a szénatéri patikába. A villamos csak a reggeli órákban közlekedett, lajtos kocsik járták a várost, locsolták a felhevő csineket, többen a nyílt pályára merészkedve elitták előlük a vizet. Úgy is puposodnak, magyarázták. Gondoltam, a patika előtt még beugrom a mamutba, veszek tálca filézett csirke mellett, és megsütöm az éjjel. A megállóban összefutottam egy régi IKV dolgozóval, haja zsírosan tapadt tojásformájú fejére, mint a szép időkben. Mondtam is neki, nem öregedett semmit az elmúlt 30 év alatt. Új férjével Ausztráliában él, mesélte, a beálló 59-es lépcsőjére telepedve, mert ott kevés a nő. Az utasok jobbról-balról kerülgették, sajnálták nyilván az arcát ellepő kelések miatt. Végül a vezető gyöngéden fölemelte és a díszkáposzták közé ültette. A figyelem rám terelődött, gondoltam az IKV-s nő miatt, mert madarat tolláról, de nem. Hálóimben és posztópapucsban voltam, ezen ütköztek meg. A konyhában az asztalra helyeztem a tálcát, a megbarnult részeket bors őrleménnyel borították be, a rózsaszín csontokról lenyesték a friss húst. Reklamálnom kellett. A rekkenő hőség miatt a lakosság telefonon intézhette a minőségi panaszok miatti árucserét. A pénztárosnő megértőnek mutatkozott, együtt szagolgattuk a barna mellett. Néhány idősebb háziasszony ecetes borogatást ajánlott, feltartottuk azonban a sort, a klímaváltozáson kesergő gyermekes anyák idegeskedtek, a visszaútra nem emlékszem tisztán. Sem az előző alkalommal otthon felejtett receptkiváltás kalandjára, de megszereztem az életmentő gyógyszert. Annyi biztos, a szomszéd ajtaja azonban be volt falazva. Nyilván meggyógyult. Vagy eltemették.
megőrült lakás. Hol van a mi lakónk? Kérdezik az elbizonytalanodott bútorok. A porként szivárgó őszi megvilágításban. A résnyire eresztett redőny lécei szabályos sorokban megindulnak lefelé. Növekedő homályban megérkezik a felszámoló biztos, hosszú botokon, felpeckelt szájjal kivezetik az asztalt, az ágyat, a székeket, a sintérek a lépcsőn leülnek vacsorázni, az ágytakaróba beletörlik bicskájukat, majd visszapattintják a pengét a díszes alumíniumtokba, mosolyognak. Utolsó nyújtózással fölírják még a falra az agyafúrt mondatot, holnap jöhetsz értünk, ha megjelenik értünk a kaszás, hogy csak fölmutassanak rá. Telnek múlnak az évtizedek, foguk kihullik, összetöpörödnek. A falról az írást többé nem tudják letörölni. Petrinek. Meglepő lesz átlépni a múltba, amíg a többiek élnek. Szín új és kiváltságos egyszerre. Bár igyekezetünk őszintesége megkérdőjeleződik, ha sokat beszélünk róla. Spátusza, mint a túlcukrozott kórházi teák, fogyaszthatatlanná válik. Szerencsésebbek a halottak. 12 éve szerencsém van. Faluszínház. Felszívódtak a vezető és segédszínészek. Ősanyai Irén, Bögyösvaros tanítónőnk, az úttörő csapat vezetője, akit pajtásnak kellett szólítanunk, rettegett híre volt, és apró termetére akasztva dinnyes súlyos keblei. Eltűnt a rajperbe keveredett igazgatók szép tivadar. A suttogó propaganda szerint utolsó ismert címe az András út 60, azaz az Ávó székhely. Tiltott határátlépés kísérletek közben lelőtték Zsófi nénit, Dióbarna szemű földrajztanárnőnket, aki az élet kihívásaira készített fel minket, imzésre, orgolásra. A földrajzot viszont, mint macska a forrókását kerülte, akárcsak ő. Az USA városai közül mindössze New Yorkot mertük volna megnevezni. Minden tanuló kis zászlócskát kapott az elégtelenek, a kinevet a végén társasjátékokból ismerős színes kartonlapon, azzal araszoltak a fenti város felé, míg a jelesek a vörös csillag sugárnyalábjával jelzett mennyország Moszkva felé masíroztak. Nincs nosztalgiám a múlt és a jelen iránt. Professzort alakító vezetőszínészünk palota pincsél pórázába botolva nemrég nyakát tört el nyílt színen. A hálás közönség a tetszés nyilvánítás jeleként földarabolta a székeket. Ez volt utolsó sikerünk. A nagy érdemű azóta bársanypárnákon ülve szotyolát rád, köpköd, unatkozik, és vért követel. A vihartéptes táblistáról időnként leválik egy név. A hozzátartozó felpüffett arcot magába nyeli a megáradt bodrog, nyábic statiszta átsorgok a világot jelentő egérpiszoktól foltos deszkákon, a fűtetlen hodályban, s várom, hogy kezében felmondó levelet lobogtatva szólít a direktor, az egyetlen, aki emlékszik még nevemre. Vágyunk a folytatásra az utolsó epizód után. Hiába bontott pesgőt a rendezőség, és búcsúztatott egy kisebb ünnepség keretében ma délután is. Bizakodva ültünk a konyhaszégeken a felvevőgép előtt, sem éltük, hogy viszont látjuk magunkat az újabb fejezetben, hiszen egy álló évig játszottuk szerepünket.
most fáj a sorsunk iránti közény. A nélkülünk zajló események szálainak bogozgatása az új forgatókönyv szerint. Nem. Nem ezt akartuk. Mikor a Télvévi utcán a megszokott módon vonulva föl alá áztunk és fáztunk. Vagy lanyult volna a közönség érdeklődése irántunk? Vagy végképp lejárt a mi időnk? És történetünk a múlté, jó lehet, még élünk? Jártunkba, keltünkbe, halljuk a felvevőgép zaját. Ruganyosan lépünk ilyenkor, ahogyan azelőtt, de morgás szűrődik ki a gép fogai közül. Félünk. Helytelenít valami. Mi, akik nyaraltunk a kék-zöld bolygón, és élveztük vendégszeretetet. A sírásig hajzott ölelésbe találkoztunk veled. Engedd napunk, ha eltűnt, elsötétedett egünk. Mégis boldogok legyünk. Azonosítás. E-Z. Filozófus halálára. A jeges partszegélyen egy bokron fönnakadva, a félkörű öngyilkos kabátúját széttárva mentegetőzik, hogy kivégezte magát. Ne legyen megcsúfolva, kéri, minden erőfeszítése, ha egyszer eddig húzta. Számítsák be legfőbb törekvése irányultságát, ha már általános törvényhozás alapjául nem szolgálhat cselekvése. Visszament álmai színeire, lebukott a töredezett jégtáblák alá, és meleg forrást keresett. De nincs-e túl késő, kérdezte önmagát, megmenekülni. Még órák telnek el, hogy fölkel a nap, és becukrozza a tört felületet. És be kellett látni, hogy elvetve a kocka, nincs visszaút. Ha megadta magát a gyilkos sugallatnak, süllyednie kell. A meder szélére kapaszkodva láttam volna felkelőben a napot, aranyba mártózott volna testem. De lapos tárgyként vonszoltak el a reggel emberei. A megsértett folyó tekintetétől minél messzebb. Mint félig kiszáradt sáskák, rongyfátlukat emelgetik a Blaha Lujza téren a kódusok. Ha nem hallanám a kerekek surranását, az árusok rikoltásait, a talpak csattogását, a sátrak mögül a megkorbácsolt tolvaj jajgatását, azt hinném, egyetlen kórteremmé változott, haldoklik India. De kérlek, ne hagyd abba. Ha neki láttál, fejezd be működésed bennem. Vedd el utolsó reményem, Istenem. Holnap is fölkelek. Holnap is megyek engedelmesen mosolykörutamra, koldusait közé. Ha engedek. Mi mást kezdenél velem? Nincs bennem hit, se szeretet. Ne hagyd, hogy hajnali négynél tovább aludjak. Ülsz ki az utcán közé. Ez a világvégi hely a szívemhez közelesett mindig. Isten lakott a végességben. Egy alkalmi ölelésben, az ajtók nyikorgásában, a bolygókban, a szöszökben, a pihékben, a hosszú szögben belső napfényben. És ha váratlanul el is tűnt ez az éles, de mégsem sebző napsütés,
Visszatért a következő ősszel, a bomlás kezdetén, mielőtt elégetett volna engem is, égett leveleit forgatva távozott, és ígérte, eljön az én időm. És én vártam, bár alig hittem, lángoló ígéretét. Újabban mégis kiábrándulást érzek. Untat ez a kényszeres ismétlődés. A letörölt, teleírt és ismét letörölt táblán szekerek rázkódása, edénycsörömpölés, ülések vörös kárpitja. Rajta a bebugyolált, szüntelen születő újszülöttek. Az ablakokon át egyre messzebbre nézek. Tekintetem a puszta lejtőre, mint légy a légyfogóra úgy tapad. Mert betelt az idő és alászállt velem. Szemeim nem kívánnak látni, mint eddig. Hogy nézzen mindenem, és ne nézzen. Kívánom, hogy nézzen a szájam, a fülem, az ujjam is. A belső napfény hegyes szögében a bolyhokkal, a párákkal, a szöszökkel és pihékkel együtt nézzek, és ne nézzek, mert félek egyedül. Úgy érzem magamat, mintha eltévedtem volna hazafelé vezető úton, és megkérnék egy arra járót, hogy mutassa meg az utat, akkor az megfogná a karomat, és elvezetne egy házhoz, de amint belépnék a küszöbön és egyedül maradnék, megtorpannék és kihátrálnék. Állnék az idegen ház előtt elveszetten, évek múlnának el, amíg újra arra járna valaki, megkérni megint, hogy segítsen haza, mennénk egy hosszú szakaszon együtt, és vigasztalnám közben magamat. Mi bizonyítja napnál fényesebben, mint ez a fáradtságos út? Hirtelen támadt nyugalmam és kísérőm komolysága, hogy az otthontalanság az otthonom, ám amikor egyedül maradnék és belépnék a kapun, kihátrálnék mégis, mint legelőször, és várnék, míg valaki arra jár. De valahányszor bevezetnének egy udvarra és elköszönnének tőlem, hallanám a jegenyefák világon túli sóhajtozását és söprögetését az idegen helyen. Mert a másik személye itt az otthonunk. Nem TBC vagy rák, hogy senki sem szereti őket. Ez lesz a gyilkosuk. Úgy éltem, mint az állat, s most angyalként halok meg. A csatorna iszapjából kiásott öreg szavai agyamba megmaradnak. Ez az én fizetségem. Amikor hívásodra igen mondtam, Krisztusom, ahogy a rizs a lyukas zsákból kifolyt, egy csapásra eltűnt a hitem. Hogy misztikus testetként tekintek egyházadra? Nem hiszem. Tanulom az érzelmeket újra, de alig haladok. A nővérek lassúsága ingerel, a szabályzatot megszegve egyedül járom Kalkutta nyomor negyedét. Mit teszel velem? Azelőtt gyöngétség volt bennem és szeretet, most koloncként lehúz. Kőből van szívem. Ki vagy te, idegen, aki éreztél kint fagyott és vakmerő szerelmet, és most fönnakadva egy kerítésen, mint menekülő, ezerre tépve, mint állati fogakon, fává, eleven bozóttá válva kapaszkodsz, tolként a lüktető földre rátapadsz, és emelkedni próbálsz. Még álmodban egy polcról a pohár lezuhan, egy vonatkupéban földet lapátolsz, és az ablakon át dobálod kifelé az egymásra rétegződő tömböket. Nem is érted, hogy fértél el eddig ennyire szűk helyen? Türelmetlenségében hogy nem temetett maga alá a föld?
Vagy hogy fért el benned ekkora tömeg? Hogy nem tömte el torkodat? És hogy tudtál beszélni? Szünet nélkül lapátolsz te át. Meg sem fordul fejedbe, miért, mit kezdesz majd magaddal, ha betölti a friss levegő a fülkét, ha elindul a szerelvény, és életed gazdag tájain szalad, és te bentről, a lélegző kocsiból nézed szabadulásokat. Lehajtott fejjel állok a nyárvégű strandon a medence mellett. Valaki megismerés néven szólít. Panaszkodni kezdek, hogy nem találom a gyerekeimet. Hirtelen megpillantom őket. A térdig érő vízben engedelmesen játszanak. Végül a nagyobbik észrevesz és futni kezd felém. Rémülten látom, hogy sovány és fürdőruhája szakadt. Bűntudat gyötör, hogy nem mentem visszaértük a medencébe. Hogy közben szétázott rajtuk a ruha. A kertben járt a titkár. Brahms házának ajtaja kitárva, a zeneszoba ajtaja kinyitva. Különös zenét hallott. Azt hitte, szél sír a felszínen, szíj csattog, gondolta végig a vizen, egy tenger hullám alakzatai mozogtak, ágaskodtak, vonultak előtte a hangok győztesen. Hirtelen csend lett, a játék megakadt. Szégyenében eldobta rózsáit a kert, csigár szálltak a magasba, bogarak harapták kényúban a levegő üvegét. De fölcsapott újra a zene. Megrázkódott megint a zongora, a rágörbedő árnyat le akarta dobni, megint ütötte, cirókatta, kalapálta, szólongatta makacsul az árnyék. Szólongatta? Kalbek vonítást hallott, furcsa párbeszédet, zenét és nyöszörgést, zenét és fájdalmas panasz csírásba csukoló morgást. Kutyát tartana a szobában, amíg játszik. Döbbenetébe földben ütt a lába, bent folytatódott a gyötrelmes duett, csalogatta Brahms az őrjöngő futamot, ígérgetett. Mutatkozott magzat héjában neki, sírt, hogy született, köszönte. Mutatkozott a kikötőbeli lányokkal az ágyban, és Clara Schumannal képzeletben. Ólom katonái a fiókban diderektek, ő díszcsákóban ült a dobogón. Üvölt és csapott ki torkán. A zongora nem akarta ledobni többé, ő akart hallgatni újra, de hallgathatott a hájas öregember, a siker napfényében érlelődő májrák, a foltos arcbőr, a szél suttogása, maga a szerelem, a nyugtató bölcs zongora zene a vonítást kísérte, az üvöltéssel szárnyalt, a sírás gyömöszölte a fuldokló, rángó torokba vissza. Fél óra telt így. Elhallgatott a játék, Kábek a házba indult. A szobában nem volt kutyának nyoma. A mester szakállán könnycseppek ragyogtak. Kábek följegyezte. Fölállt a zongorától, hangja remeket. A titkár úgy tett, mintha nem látott volna semmit. Nem sokára már tréfált vele Brahms. A lehetséges válaszokon zongorázó új félreüt, a hang szabadul ujjaink alól, és fölszáll. Kesereg a szív, holott örülnie kéne. Ki szülte nekem ezeket a verseket, ezt kéne kérdeznie, holott én néma és terméketlen voltam. A hó, ez az ájút, puszta arc, aminek látványától mindig menekültünk, előttünk fölmered.
Kérjük, díszítse magát, kérjük, ígérgessen, hiszen így teszünk mi is a pirosítókkal, vagy mosolyunkkal, szemöldökünk szénnel megrajzolt tüzes vonalával, mert a mesztelen megjelenő arcot látva mozdulni sem merünk, mert mesztelenségünket benne, mint egy tükörben látjuk. Igen. Ez lesz az igazi oka annak, hogy tél van. És az ablaktáblákat betesszük.